Brüsszel nem a barátunk, Brüsszel az ellenségünk. Brüsszel a nemzeti szuverenitásért harcoló országoknak a jogköreit meg akarja kurtítani. Zsarolja őket pénzügyileg is és más eszközökkel is. Ez történik egész Európában. Brüsszelre szükségünk van, Európai Unióban kell maradni, de Brüsszellel szemben csak a harc és a küzdelem a helyes magatartás. Nem lehet Brüsszellel kompromisszumot kötni úgy, hogy a magyarok ne járjanak pórul. Mindig pórul fogunk járni. És hogyha oda megy valaki és föladja az ország szuverenitását, enged létfontosságú kérdésekben a néhány milliárd euróért, annak később óriási árát fogjuk megfizetni. Tehát azt látom, nem akarok bírálni, akkor mert még hivatalba se léptek szerencsétlenek, de a helyzet az, hogy egy dolgot már látok, hogy a Brüsszelhez való viszony átalakítása, a patrióta álláspontról való lemozdulás, a befekvés, vagy lefekvés Brüsszelnek, az egy óriási stratégiai hiba, és Magyarország súlyos árat fog érte fizetni. Ki kell menni, és harcolni kell. Ha nem harcolsz Brüsszelben, letaposnak, lenyomnak, és kifosztanak. Ezt meg kell érteni az új vezetésnek. Ezt a megértést még nem látom.